Sziasztok, Mautner Zsófi vagyok, ez pedig a Culinarius YouTube csatornája és a frissen induló fűszeriskola, amiben a következő 10 hétben epizódról epizódra, fűszerről fűszerre kalandozunk a világ ízeiben. Mindig csak recept ötleteket adok, és recept ötleteket mutatok, és arra bátorítalak benneteket, hogy fűszerekből érdemes feltankolni. Első fűszernek egy olyat választottam, ami az elmúlt 5 évben körülbelül hihetetlenül népszerűvé vált, ez pedig a gyönyörű napsárga fűszer, a kurkuma. Egyébként, hogy körülbelül 5 évvel ezelőtt, 2016-ban ennyire megnőtt az iránta való érdeklődés, akkor vált nagyon népszerűvé, szerintem sokan ismeritek a Golden Milk nevű italt, forró italt, ugye ez a kurkumás latte, ami egy ilyen mézes, kurkumás, általában növényi tejjel felöntött latte, szuper egészséges. Egy olyan kókuszteljes kurkumás csirkés tésztát fogok most veletek megosztani, amit akár hétköznap is össze lehet dobni, nagyon hamar elkészül, de szerintem nyugodtan akár később így az ünnepeknél is be lehet vetni, mert nagyon látványos. Kétféle módon fogom használni a kurkumát, ugye ezt a szárított port ismerjük a legtöbben, ugye nagyon szép napsárga, tényleg érdemes körültekintően dolgozni vele, mert nagyon-nagyon erőteljesen fog. És a különlegesség, amit most mutatni szeretnék, az pedig a friss kurkuma, amivel azért szerintem viszonylag ritkábban találkozunk, ezt a Culinariusban lehet kapni, én mindig, amikor látom, akkor lecsapok rá. Elsőként ehhez a kókuszteljes csirkés tésztához egy ilyen villámgyors, fapados köri pasztát készítünk, tájihletésű villámköri, amihez először a hagymát, fokhagymát, pici gyömbért és a fűszereket botmixerrel vagy egy ilyen aprítógépben összeaprítjuk, és ez képezi tulajdonképpen a pasztának az alapját. Ugye ezek azért nagyon jók, ezek az alapkörik, mert hogyha nincs éppen, nem tudom, annyi fokhagyma, meg annyi hagyma, hanem csak mondjuk új hagymátok van otthon párszal, akkor azt is bátran lehet használni, tehát itt azért a mennyiségek viszonylag rugalmasan kezelhetőek. Teszünk bele egy kis darab gyömbért, most kivételesen meg is hámozom, ugye általában amikor reszelni szoktuk, akkor nem kell. Ezt is lehet ilyen rustikusan darabolni. Koriander, kedvenc fűszerem, imádom, tonnányi mennyiségeket használok belőle. Ugye minden ázsiai konyha, ázsiai étel, főleg ezek a köris ételek nagyon igénylik, akár már a recept részeként, akár a végén, amikor majd frissítjük, úgyhogy hagyok is azért ebből egy kis részt, amit majd a végén a tálaláshoz használunk. Mindenestül, tehát nyugodtan a szárát is lehet használni, nehogy kidobjátok, sőt néha lehet olyat kapni, amin rajta van a koriandernek a gyökere is, hogyha olyat láttok, akkor pláne vegyétek meg, az nagyon gazdag ízekben, nyugodtan ez az ilyen pasztákba bele lehet azt is keverni. Lényeg a friss kurkuma. Ezt is ugyanúgy lehet használni, mint a gyömbért. Most ugye ebbe a pasztába azért ilyen darabokba fogjuk bele aprítani. És akkor ehhez a paszta alaphoz még azért teszek száraz kurkumát is, ugye azt mindig szoktam otthon tartani, egy teáskanálnyi őrölt kurkuma is megy bele, illetve még teszek bele egy pici köriport, ugye gyakorlatilag ez is egy fűszer keverék, tehát azt mondja koriander, római kömény, édesköménymag, szegfűszeg, görög szénamag, kurkuma, chili, bors, úgyhogy ebből is egy ilyen bő teáskanál jön hozzá. És vagy egy kis vizet adtok hozzá, vagy miután kókusztejet amúgy is fogunk használni a köri felöntéséhez, egy pici kókusztejjel is lehet lazítani, és akkor sokkal szebben, egyenletesebben viszi a mixer is. Ezt lehet akár egy ilyen kisebb méretű aprítógépbe tenni, vagy egyszerűen egy botmixerrel pépesíti az ember. Milyen jó kis rustikus, ez abszolút maradhat így. Jól átpirítjuk, illatos, ez a friss kurkuma, ez abszolút ad hozzá, tehát kiérződik, mert hát elég jó a színe is már most. És akkor el is kezdhetjük a főzést, teljesen sima olajjal indítunk. De jó illata van. Nyugodtan mehet erős hőfokon, ugye tényleg a magas víztartalom miatt pirítjuk, keverjük, és fogjátok látni, hogy ugye elpárolog a víz belőle tulajdonképpen, és egy ilyen sűrű, sokkal tömörebb köripaszta alap képződik. És hogyha ezzel megvagyunk, akkor felöntjük, én úgy szoktam, hogy fele kókusztej, fele víz vagy alaplény. A mártás alapot szépen összeforraljuk, és ha már most olyan jó dolgom van, hogy van friss kurkuma, akkor egy pici extra friss kurkumát azért még belerakok.
Közben én már előkészítettem a húst, de tényleg ugye ebbe a mártás alapba bármit bele lehet főzni, tehát lehet csak zöldségeket is, simán lehet valamilyen tengeri herkentyűt, garnélát mondjuk, pár szem halat, az ugye villámgyorsan 5 perc alatt meghull. Magát a csirkét egyébként egy picit érdemes azért sózni, ugye azt talán észrevettétek, hogy magát a mártást azt még nem sóztuk, nem véletlenül, ugye egyrészt a húson azért van némi só, másrészt pedig ugye ahogy ezekben az ázsiai fogásokban nagyon gyakran, itt is az történik, hogy a legvégén, amikor úgy összeálltak az ízek, akkor pici halszósztal vagy szójaszósszal érdemes ezt a sót hozzáadni. Egyébként ez a csirkecomb is nagyon hamar megfő, úgyhogy egy olyan 30 perc alatt simán megpuhul. Ugye tésztával egyrészt nagyon finom, másrészt kiadósabb, hogyha úgy készítjük. Nyugodtan bátran olyan tésztát használjatok, ami éppen kéznél van, vagy amihez kedvetek van, úgyhogy ez tényleg lehet egy kínai tojásos tészta, ahogy a hagyományos módon ehhez az ételhez szokták, vagy lehet rizstészta, abból is lehet a cérnametélt, ugye ez a vermicelli, vagy lehet ez a széles metélt fajta, és ezekkel a rizstésztákkal ráadásul az a klassz helyzet, hogy ezeket többnyire csak be kell áztatni forró vízbe, mielőtt az ember használja, kicsit le lehet így ilyenkor nyomogatni. És még egy dolgot szeretnék megmutatni, ami akár ehhez az ételhez jó, akár más dolgokhoz, salátákhoz, egyéb szendvicsekhez, egyéb dolgokhoz, ez pedig egy ilyen kurkumás pácolt tojás. A világ legegyszerűbb dolga gyakorlatilag azonos mennyiségű vizet és rizsecetet forralok össze pici cukorral, pici sóval és olyan fűszerekkel, amit éppen szeretnék. Tehát 2 deci víz, illetve nagyjából azonos mennyiségű rizsecet. Ugye ez a rizsecet is egy nagyon klassz alapanyag, mindig tartok itthon a kamrámban. Ez ugye sokkal lágyabb, mint egy sima borec, fehér borecet mondjuk, ne adj Isten, ezek a teljesen fapados ecetek. Úgyhogy ebből is nagyjából ugyanannyi mennyiségű megy hozzá. 1 evőkanál cukor, 1 teáskanálnyi só. Itt is a kurkumából mind a kettőt használom, egy pici szárazat és egy picit a frissből. Nem kell sok, ugye van ez a picit ilyen gyógyszeres, kesernyés aromája, amiből, hogyha túlzásba esünk és túl sokat használunk, akkor azért az kellemetlen tud lenni. Frisset is csak így felkarikázom, és majd ki fogom belőle halászni. Jó, és ezzel semmi más nem kell csinálni, mint hogy összeforraljuk, amikor megvan, picit lehűti az ember, és akkor ebben a savanyító lében lehet bármit pácolni, mi most tojást fogunk. A tojások pácolása hihetetlen egyszerű módon történik, vesz az ember egy nagy üveget, beleteszi a már megfőzött tojásokat, ugye tanyasi tojás legyen, lehetőleg tényleg nagyon jó minőségű, például Heppenheimer boldog tojás, lehet teljesen keményre főzve, vagy lehet egy ilyen 6 perces tojás, aminek kicsit folyós a közepe, és a lehűtött pácot, ezt a kurkumás, rizsecetes pácot ráöntjük. Hagyjuk állni a tojásokat, egy éjszakát mondjuk legalább nyugodtan bemehet a hűtőbe, gyönyörűen át fogja venni ezt a napsárga színt, és lehet akár ehhez a leveshez, akár tényleg salátákhoz, egy csomó mindenhez tálalni. Nagyjából 30-35 perc alatt meg is puhul a csirke, mindenképpen érdemes megkóstolni most a mártást. Finom, de hogy azért még kéne egy picit úgy feléleszteni az ízeket, ezért kerül bele pár csepp szójaszósz, ami ugye a sósságot adja, és hogy még inkább élénkítsük az ízeket, egy pici lime-ot is teszünk bele, és akkor jöhet is a tálalás. Ugye van egyszer egy rizstésztánk, és akkor erre jön a csirke és a mártás. Sok mindennel lehet kiegészíteni, ugye mondtuk, hogy még pluszban lehet hozzá tálalni is, vagy akár csepegtetni rá egy kevés extra lime-ot. Hogyha nem tettünk bele ugye csilit, mondjuk család vagy gyerekek miatt, de mi azt szeretjük, hogyha azért csíp egy picit, akkor lehet mellé mindenféle akár csiliolajat, akár friss csilit adni, és végül az elmaradhatatlan koriander, ami ezekre a köris ételekre nagyon-nagyon passzol, nyugodtan itt is lehet sokat tenni, nem kell finomra aprítottat, nem úgy szórjuk rá, mint egy ilyen kis petrezselymet, hanem nagy bokrostul, felkarikázott újhagymával is lehet még tovább tuningolni. Úgyhogy íme a friss kurkumával készült kurkumás kókusztejes csirkés tészta. Remélem, hogy kedvet kaptatok hozzá, látjátok, hogy ez látványos, szuper egészséges, és alapvetően nagyon-nagyon egyszerűen elkészül. A pontos receptet megtaláljátok itt a videó alatt a YouTube-on, illetve a Kulinaris honlapján, úgyhogy ott megtaláltok minden információt, és jó étvágyat hozzá!